Az aranyeke. Volt egyszer egy király. Ennek a királynak annyi volt az aranya, hogy szinte kifolyt a kincses kamrából, és azt sem tudta már, hogy mit kezdjen ezzel a tengernyi sok arannyal. Gondolt erre, gondolt arra, hogy milyen nincs neki, és egyszerre csak a fejére kopintott. Megvan! Fajékem is van, vasékem is van, de még nincs aranyekém. Nosza hívatta az udvari kovácsot, adott neki 10 darab aranyudat, és megparancsolta, hogy csináljon belőle ekét. Hiszen a kovács meg is csinálta az ekét, a kérelme kitette a palota tornácára. Hadd a csodálják az emberek! No, volt is csodálója az aranyekének, csak egy öreg paraszt ember hümmögött. Rászólt a király. No, megállj, mit hümmögsz? Nem hümmögtem én egyet, felséges királyom, csak az, hogy oktalanság aranyekét csináltatni, mikor jobb annál a vaseke. Hely, szörnyű haragra robbant a király. Na te paraszt, ezt a mondásodat megkeségülöd. Ha 3 nap alatt meg nem mondod, hogy mit ér az eke, karóba húzatom a fejedet. Hazament az öreg ember nagy búvárbánattal, nem találta a helyét. Folyton sóhajtozott, olyan szomorú volt, mint a 3 napos esős idő. Ugyan bizony, kérdezte a lánya, mi nagy bánat eset kinyelmednek apám uram? Mondja az örömber, és hogy mondja, nagyot kacag a lánya. No, ezen ugyan kár búcsulni, menjen vissza a királyhoz, és mondja meg neki, hogy ne legyen olyan nagyra az aranyekével, mert többet él annál egy jó májusi eső. Ment az öregember egyszerűbe, és mondta a királynak. Felséges királyom, életem, halálom, kezébe ajánlom, ami a szívemen, az a számon. Hát csak azt mondom, hogy ne jön olyan nagyra az aranyekével, mert többet ér annál egy jó májusi eső. Mi? Egy jó májusi eső? Kacagott a király. Bizony többet, felséges királyom, mert jó májusi eső nélkül nincs jó termés, már pedig egy jó termés 1000 aranyekénél is többet ér. Mondasz valamit, mert jár a szád, szólalt a király elgondolkodva. Ej, de nem hiszem, hogy ezt te találtad volna ki. Azt nem is mondom, felséges királyom, van nekem egy lányom, azt találta ki. Úgy. No, hát adok én neked egy maréklent, vidd haza a lányodnak, és mondd meg neki, hogy fonja meg, és szőjön belőle annyi vásznat, hogy ezzel ott minden katonám férjem el, mert különben karóba kerül a feje. Hely, csak még most búsult igazán az ember. Hogy lehessen egy maréklemből annyi vásznat szőni, hogy a királynak minden katonája elférjen alatta, hiszen annyi katonája van a királynak, mint égen a csillag, földön a fűszál nincs annyi. Hazom egy nagy búval bánattal, mondja a lányának az üzenetet, az meg akkorát kacagott, hogy csak úgy csengett belé az udvar. Mikor aztán jól kikacagta magát, felkapott a földre egy darabkafát, és mondta. Vigye ezt a darabkafát a királyhoz, és mondja neki, csináltasson belőle orsót, rokát meg szövőszéket, akkor aztán én is megszövöm a vászat ebből a maréklemből. Ment az öregember, vitte a darabkafát, mondta a királynak az üzenetet, az meg csak csóvált a fejét, hümgetett. Elnye, okos lánya, te lányod, eredj, hozz ide, hadd látom. Egy perc, 2 sem telt belé, már ott állott a lány a király színe előtt. Na te lány, mondta a király, látom, hogy nem csak okos, de szemrevaló is vagy. Te az enyém, én a tiéd, ásókapa nagy harang válaszol el minket. Egyszerűen nagy lakodalmat laktak, és már is élnek, ha meg nem haltak.